Németh János vagyok, és a Németh János pincészet előtt állunk. A déd nagyszüleim tették le ennek a pincészetnek az alapkövét. Az 1800-as években épült az eredeti épület, és hát ugye a 4. generációként viszem tovább ezt a pincészetet. Jelen pillanatban még zajlik a szüret, úgyhogy most szedjük a merlókat, a cabernet sauvignonokat, a kékfrankosokat. 8,5 hektár területet művelünk. A fő fajták az a kékfrankos, a cabernet franc, a zweigelt, a syrah, a kadarka és egy kevés olasz rizlingünk van. Javarészt ezekből a kék szőlőből ugye vörösbort készítünk, kb. 10% a rozé termelésünk évente, ez 3000 palackot jelent, és ugye az évi palackszám, amit jövőre szeretnénk elérni, az 30 000 üveg lesz évente. Ugye most a szüretnek a 2/3-ánál járunk, körülbelül egy olyan 150 más szőlőnk van kinn a földeken, és hát a zseniális évjáratot tudunk most 2011-ben magunk mögött, ugye nagyon sok volt a napsütés, viszonylag kevés volt a csapadék, mindig jókor jött az eső, úgyhogy idén egy nagyon szerencsés évjárat elé vagy mögé nézhetünk, valami már a hordóban van, az nagyon szép, és ami még kint van a szőlőben, azok is nagyon ígéretesek. Abszolút egy hagyományos családi pincészet, és teljesen a technológiánk is egy ilyen tradicionális, nyitott kádon erjesztett kékszőlőkről van szó, csömiszölve, spontán erjesztéssel, úgyhogy erre nagyon figyelünk, hogy megőrizzük ezeket a kézművességeket. Ugye most lehet látni itt a feldolgozó, az 2009-ben épült, úgyhogy ez a fejlesztésünk ez nagyon sokat segített itt a borászatunkban. Ebből a régi présházból, ami mögöttünk van, ez a én nagyszüleim által épített, itt kialakítottunk egy borozót, ahol a vendégfogadás részét tudjuk biztosítani, egy olyan 25 főt tudunk leültetni kényelmesen, nyáron pedig itt kinn a teraszon még egy 20 főt le tudunk ültetni, úgyhogy itt zajlanak a borkóstolók. Hála Istennek szép számmal érkeznek a borvidékre a borturisták, úgyhogy minket is általában bevesznek ebbe a túraútvonalba, és hetente általában 2 csoportot látunk vendégül. Az ember minden borára büszke, valamilyen szinten, és valamilyen oknál kifolyólag, úgyhogy nekünk a porkoláb házasításunk, a porkoláb küvé, ami a pincének az ászlós bora, erre vagyunk talán a legbüszkébbek, és ebből olyan 3500-4000 palackot készítünk évente. Ez egy cabernet sauvignon és merlónak a házasítása, amit minden jó évjáratban összerak a pincészet. Ez 2006 óta létezik ez a porkoláb házasítás. Hát van egy 3 éves kisfiunk, aki már aktívan besegít a dolgokban, úgyhogy már ül a traktorban, hát nagyjából tudja, mi merre van, de hát reméljük, hogy még lesz folytatása a következő generációnak is, és reméljük, hogy még nekik is lesz feladatuk a pincebővítésben.